könnyebben tudjunk ma tájékozódni az utazási iroda világába. A taniroda ünnepélyes átadóján megtudtuk, a hallgatók sok munkára számíthatnak. Lerch Edit, a kiutaztatási üzletág vezetője elmondta, a hallgatók itt jól képzett szakemberektől tanulhatják meg a szakma fogásait. Gondolom, hogy aki nyitott lesz és befogadó, az nagyon sokat tanulhat a kollégáktól, hiszen a teljes turisztikai palettát értékesítik ebben az irodában, a menetjegyektől kezdve a belföldi turizmusig, külföldig, esetleg beutaztató csoportokat is lehet szervezni, és természetesen mindenféle járulékos dolgokat, vízumügyintézéssel, biztosításokkal, koncertjegyek értékesítésével foglalkoznak. A gyakorlati oktatást ez az iroda nagy mértékben megkönnyíti. Tanszálló, étterem és konyha volt az egyetemen, azonban az utaztatással kapcsolatban mindig nehezen oldották meg a gyakorlatot, mondta el Szabó Péter dékán. Úgy látja továbbá, azok a diákok, akik itt lesznek szakmai gyakorlaton, nagy előnnyel indulhatnak majd a munkaerőpiacon. Ez az iroda is ezt segíti, de megmondom őszintén, eddig is eléggé jól álltunk. Én szerintem a fiatalok pontosan tudják, hogy a turisztika az egy vezető iparága, ahogy szokták mondani, hadipar, kőolaj és turisztika. Ez vezeti a világot, ez a három dolog, ebbe van a jövő. Az első két hallgató pénteken állhat munkába. Megtudtuk, első ízben könnyebb feladatokat kapnak, azonban rövid időn belül megkapják azt a tudást, amivel teljes értékű dolgozói lehetnek az utazási irodának.